Megjöttünk a Nagy Islandre, Nagy szigetre. Ez ilyen vulkanikus. Azt bírom ezekben a Hawaii airportokban. Nyitott. Nem egy zárt épület. Nincs rá szükség. Szerintem itt a legnagyobb téli hideg is 20 fok. Ez annyira király. Nyitott reptér. Aloha. Közben megérkeztünk a vacsorához a Hawaii szigeten. Én kétféle rákot kértem, Orsi pedig szendvicset. Orsi még akart egyet fagyizni. Vettünk egy gyömbérfagyit. Rácsúsztatunk egyet a vacsorára, desszertnek. Amúgy nagyon király. Soha nem láttam még gyömbérfagyit. Jó a cucc. Nem tudom, hogy tavaly, de szerintem az elmúlt pár évben még itt folyt a láva. Szinte friss tufa. Értem már, emiatt tökéletes az út. Mert ezt újra kellett csinálniuk. Már megy rajta a triatlon. Nem semmi. Na, megérkeztünk ebbe a Waikoloa Beach Resortba. Itt vannak ezek a szuper 5-6 csillagos hotelek. Hiltonnak, meg a Marriottnak. Nagyon fullosan ki van építve minden. Egyébként lávaömlések nyoma mindenhol látszik. Ez itt végig lávaömlésnek a maradványai. És ott fönt az meg már a vulkán. Na, milyen? Tufás? Itt most itt jön mögöttem mindjárt egy futó. Ez a triatlon futásnak a része. Azért nem lehet semmi, mert azért nincs is hideg. Most már bekeveredtünk az egyik hotel resortba, és azért elég full. Ilyen a medence. Ez itt a főbejáró. Nagyon full. Van egy vonat. Nem tudom, hova visz, de lehet föl kéne ülni, megnézni. Na, végre bejöttünk ide a vízbe. Ez egy ilyen kialakított öböl a szálloda vendégeinek, meg akik bejönnek ide. Egyébként ma tökéletes idő van. Kb. 27 fok, nem az az égető. De az érdekes, hogy ez az öböl önmagában ez 1-2 óra, aztán inkább meg is unja az ember. Ez inkább gyerekeknek, meg családoknak van. A vonat mellett van hajós út. Kb. 5 perc séta lenne oda visszamenni, szóval nem vagyok benne biztos, hogy hajóval gyorsabb. Illetve lehet, hogy biztos vagyok benne, hogy nem. De ez akkor is feeling. Úgyhogy ott jön egy hajó, azt mindjárt felülünk rá. Estére átjöttünk a Hapuna Beachre. És gyönyörű szép, mint minden más.
megmutatom ezt a szállást is. Ez már sokkal egyszerűbb, de igazából ennél nem is kell jobb. Aloha! Aloha! Na, második nap Hawaii-szigeten, a Nagy-szigeten, és a cél az, hogy eljussunk ma a vulkánokig. Ahhoz a vulkánhoz megyünk, ahol még van láva folyam, és reméljük, hogy láthatjuk, de az innen viszonylag messze van, a nap vége felé fogunk odaérni, addig meg megállunk egy-két helyen, és reméljük, hogy látunk majd szép tengerpartokat és teknős békákat. Ilyen kis kövekből van teli az út. Most nincs senki rajtunk kívül. A hullámok, meg a tenger. Na, most megjövünk a Puhonua o Honaunau. Puhonua o Honaunau. Puhona o Honaunau parkba érkeztünk. Szóval az az érdekesség, hogy az Ancient Hawaii időkben ez a hely extraordinary manát termelt. Spirituális erő. Abból lehet varázsolni. Nézzük meg. Azok az isteneket jelképezik. Itt nagyon nagy mennyiségű manna termelődik. Isteni erő. Tehát, hogyha itt állunk egy kicsit, akkor maxra fölmegy a mannánk, abból isteni erőnk lesz és varázsolni tudunk. Azt írta, hogyha megsimogatod a kukiát, az extra isteni erőt ad a kukiát. Nyertem. Ezt nem olvastam a szabálykönyvben. Itt mindent megtudhatunk a hawaii tengeri teknősökről. Most már mindent értek. Egyébként az az érdekes, hogy itt Hawaiion minden kiírás legalább annyira ki van írva japánul, illetve valami ázsiai, amire én japán tippelek, mint angolul. Ugyanannyi ázsiai turista jön, mint amennyi amerikai turista, vagy bárhonnan máshol. Megnézed a térképen, Hawaii, ez így nagyjából az óceán közepén van, és ugyanúgy megközelíthető Ázsiából, Ázsiának keleti partjáról, főleg Japánból, mint Amerikából nekünk, vagy Kaliforniából. Szóval innen látható a Hawaii-szigetnek a legdélebbi pontja, és ez egyben az Amerikai Egyesült Államoknak a legdélebbi pontja. Kicsit felhős lett az ég. Most meg megérkeztünk a Punaluu Fekete Homok Beach Park. Hát eszméletlen érdekes ez a fekete homokos tengerpart. Teljesen ugyanolyan homok, csak fekete. Az interneten kinéztük, hogy itt a hawaii vulkanikus között az mind bazalt. Tehát ez is bazalt, leér a láva az óceánba,
És a forró láva találkozik a hideg óceánnal, és ilyen gőzrobbanás történik, és abban a gőzrobbanásban így apró darabokra törik. Az óceán folyamatosan mossa, ezért idővel ilyen kicsi szemcsés, és mi lesz belőle a fekete hamok. Elvileg teknős békákat is sűrűn lehet itt látni. Most már reménykedünk nagyon, hogy mi is fogunk. Szerintem én ekkora teknőst még akváriumban sem nagyon láttam. Így itt az óceánban biztos, hogy nem. Ez nagyon tetszett. Ezeket az állatokat úgy hívják, hogy nene. Itt jön 4 nene. Középen a fő nene. Nene. Megtanultuk, hogy így készülnek a felhők. A vulkánok gyártják őket. Szép lassan termelik a felhőket. Egyébként az is nagyon érdekes, hogy ez a rész, ez a közelebbi rész, ez tavaly még a park része volt, tehát ott lent lehetett menni kocsival és gyalog, és csak az a távolabbi kráter volt a látvány része, és oda le lehetett nézni. De amikor kitört a vulkán, akkor ez a rész ez teljesen lerombolódott. És emiatt az egész visitor részt, ahol mi is bejöhetünk, azt följebb hozták ennyivel. Elvileg ott hátul is körbe lehetett menni, gyalog. Talán még körbe is lehetett sétálni az egészet, de most már csak erről az oldalról lehet megközelíteni a krátert. Valahol ott még egy járda is van, amit lehet látni kicsit, ami beomlott. Ez olyan érdekes, hogy itt jössz el a kráter mellett, és ilyen dzsungel van közvetlen mellette. Aztán, de jó! De jó lehet. Nem is kell befizetni a spába. Mint egy szauna olyan. A nap végét egy pizzával zárjuk. De nem tudtunk mindent megnézni a vulkáni parkba, de ezt tudtuk előre, úgyhogy itt megalszunk este. 5 percre innen, és jövünk vissza holnap reggel, ott folytatjuk, ahol abba hagytuk. Fölébredtünk, hogy folytassuk a vulkántúrát, de ezt a szállást meg kell mutatni először is. Kis fa kunyhó a dzsungelben. Kiírták nekünk, hogy Aloha István Blaskó. Ez a krátereknek a lánca, és az út mellett több kis kráter van, és itt van például egy. Hol van? Látszódik a kráter is? Aha. Várjál, a szemüvegem. Láthatóztam. Ez nagyobb. Ez sokkal nagyobb. Azt a mindenit! Ez nem is olyan puhi. Ez nem buli. Ez megint jó nagy. Megérkeztünk a Holdra. Ez végig láva folyam volt. A 70-től kezdve 4 évig folyamatosan foly itt a láva.
könnyű. Szerintem nincs fél kiló. Nagyon érdekes képződmény, hogy a láva ömlik ki, ilyen lesz tőle a szigetnek a széle. Az óceán az folyamatosan bomlasztja le. Úgy alakult ki az a boltíves képződmény is ott. Ahogy az évezredek során a láva folyt lefelé, így ezzel a szigetnek a mérete nőtt. És az a hely, ahol most is állunk, ez valószínűleg mondjuk egy 1000 évvel ezelőtt még nem volt itt. A láva folyt le, és most a vulkanikus kőzeten, a bazalton állunk. És hogyha lesz még további vulkánkitörés, akkor csak tovább fogja növelni a szigetnek a méretét. Mert az óceán nem mossa és nem töri le olyan sebességgel, mint olyan sebességgel jön a láva, és építi a szigetet. Ez baromi érdekes. Megyünk a Puhuluhulu trailre. De várjál, itt a Mauna Loa Eruption Trail, ez Ja. different. De nem, a Puhuluhulu-ra De a kell Mauna menni. Eruption is érdekel, nem? Igen. És Utána akkor meg- utána meg majd a Puhuluhulu. Nem, Hulu. Hulu. Puhuluhulu. És feljutottunk a csúcsra. Puhulahula csúcsára feljutottunk. Összefutottunk egy bácsival, aki itt egy önkéntes, és körülbelül fél órán keresztül velünk sétált, és mindent elmesélt. Például olyanokat mesélt el, hogy láttunk ilyen kis bokrokat, amin voltak bogyók, az itt olyan, mint a blueberry, csak pirosak. És még mondta is, hogy hol vegyünk abból lekvárt, ha szeretnénk. Aztán mesélte ön, hogy milyen lávakitörések voltak, mesélte ilyen kulturális láva istenes sztorikat, és ezt bemákoltuk. A bácsi szerint, akivel találkoztunk, ennek a virágnak és ennek a fának érdekes sztoria van. Azt kell megfigyelni, hogy a törzse az olyan, mintha meg lenne égve. A virág meg ilyen szép pirosas. Most a sztori elvileg az volt, hogy volt valami lávaistennő, akinek tetszett egy halandó, de a férfi már elkötelezte magát egy másik nő iránt, és amikor a lávaistennő el akarta csábítani a férfit, a férfi azt mondta, hogy nem. És hát mérgébe a lávaistennő egy fává alakította, egy égett fává, az a fa, amit láttuk. Nem is tudom, talán valamennyi idővel később a másik nő kereste ezt a férfit, hogy hát hova tűnt a szerelmét. A lávaistennő megmondta neki, hogy hát egy égett fává alakítottam. És könyörgött a lávaistennőnek, hogy alakítsa vissza. Idővel azt mondta neki, hogy az egyetlen dolog, ami lehetséges, az az, hogy a nőt egy virággá alakítja a fán. Így lett az, hogy az a szép piros virág, ezen a kiégett fán lett a termés. Ez a szerető pár, a kiégett fa és a szép virág, így örökké együtt lehetnek. Azt is hozzátette a bácsi, hogy ha bármikor leszeded ezt a virágot a fáról, akkor eső fog keletkezni, mert sír a nő, hogy elválasztották a szerelmétől. Lehet ma is valaki letépte, mert ma elkezdett kicsit esni az eső. Eszméletlen különleges ez a hely. Szulfúr jön föl a föld alól, és ettől így a növények és az élővilág így besárgul. Lassan jön ki a szulfúr a földből. És azt is írta a tábla, hogy ha esővíz van, akkor az lemegy a kis lyukakba, találkozik a forró kővel, és ez még több gáz termel. Ezzel véget is ért a vulkántúránk. Baromi jó, itt a 7 nagy szigete Hawaii-nak. Mi ebből 3-at nézünk meg. Oahun kezdtük, itt van Honolulu, Oahun, és utána átrepültünk ide, amit a helyiek úgy hívnak, hogy a nagy sziget, mert ez a legnagyobb, de hivatalosan ez a Hawaii sziget. És ezen vannak különböző vulkánok, és ezt körbe utazzuk,
És most itt vagyunk. Ez az egyetlen, ami még aktív vulkán. Innen fogunk ma este átrepülni Mauira, és Mauin fogjuk tölteni az utolsó 6 napot. Itt meg azt mutatja, hogy mennyire elszigeteltem van minden más fő kontinenstől. Az ott Amerika, az ott Ázsia, és ez itt Ausztrália. És Hawaii ott van középen. Az óceán kellős közepén. Ez itt a Hawaii nagy sziget. Itt szálltunk le. Első nap. Ide jöttünk föl pihenőnapot tartani. Itt strandoltunk. Talán abba az öbölbe. Itt szálltunk meg éjszaka. És utána a tegnapi nap. Itt ezen az úton jöttünk le végig. Azt hiszem itt álltunk meg fürdeni. Utána itt jöttünk végig. Ez volt a legdélibb pontja, amit láttunk innen a kilátóról. Itt a legdélibbi pontja nem csak Hawaii-nak, hanem egész Amerikának. És utána itt volt a Black Sand Beach. És följöttünk. És most Itt a kráter. Itt a kráter. Tegnap kicsit megnéztük az oldalát. Utána itt a dzsungelbe aludtunk. És most visszajöttünk. És itt levezettünk reggel. Így. Utána visszavezettünk. Itt ezeket a kis krátereket megnéztük. Kráter, kráter, kráter. Itt nyomtunk egy túrát, egy 1,5 órás túrát valahol. És most eljöttünk megint a Visitor Centerbe. És ha itt végeztünk, akkor utána lemegyünk a szigetnek erre az oldalára. És innen fogunk átrepülni Maui szigetre. És ezek a hegycsúcsok már sajnos nem fognak beleférni. Úgyhogy az majd egy következő látogatás során. Uhona, Honau. Megjöttünk a Uhona, Honau. Nem, nincs még egy hát. Uhona, Honau. National Parkba érkeztünk. Uhona, Honau. Megjöttünk a Honau parkba. Ekkora kukit kifaragtak neki.